Be. Röpi. Kérem, Gyuri, kérem. Be. Nem, be. Röpi. Kérem. Be. Röpi. Kérem, Gyuri, kérem. Gyuri, köszönöm. Most gyere ide. Be. Röpi. Kérem, Gyuri, kérem. Köszönöm. Be. Röpi. Kérem, Gyuri, kérem. Be. Röpi. Kérem. Be. Oh. Be. Röpi. Kérem, Gyuri, kérem. Köszönöm. Gyere. Be. Röpi. Kérem, Gyuri, Amikor egy hajó elsüllyed, általában kevés túlélő vagy szemtanú marad, aki beszámolhatna az eseményről. Röpi. Azt pedig úgy hívták, hogy a túlélő visszatér a hajó roncsához, mint ahogy ez ennél a hadihajónál megtörtént. Világszerte milliónyi hajóroncsot tartanak számon. Legtöbbük réges szétforhat már, de korán sem mindegyik. Vannak érintetlen, épségben megmaradt, szokatlan példányok is. Gyuri, kérem. Ezek az álmok. Kérem. Be. Ismerjék meg Kathy Salisbury búvárfotográfust, aki a világ legszebb hajóroncsainak megjelenítésére tette Kérem. életét. Gyuri, kérem. Gyuri! Köszönöm. Emberei nem riadnak vissza Be. a közítő mélységből, a gyilkos nyomástól, és a legveszélyesebb tengerlakóktól sem. Röpi. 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 Kérem. Köszönöm. Be. Kérem. Gyuri, kérem. Vagy, okos vagy. Be. Be. Röpi. Kérem. Köszönöm. Gyere. Be. A sziget partjain rengeteg olyan barlang található, Röpi. Kérem. Gyuri, kérem. Köszönöm. ma is lehet néha találni ezekből. Be. Kathy Salisbury és a vele grafikus Dominic Serafini, továbbá a két hajóroncsok Röpi. születésére szakosodott búvárok Gyuri, kérem. Köszönöm. Ügyes a Gyuri. Ügyes, igen. Jó. Röpi. Hoppá. 2 évvel korábban Dominic maga is volt a hajó elsüllyesztésekor. Be. A roncsvadászok ezúttal egy különleges kétfőső búvárhajót ütötték fel főhadiszállásukat. A hajó első ránézésre inkább egy fúrótoronyra Röpi. hasonlít. Kérem. Gyuri, köszönöm. Be. A nektonokat kimondottan búvárok számára Röpi. építették. Ugyanazzal a technológiával, Kérem. amely Gyuri, okos. Gyere. Be. Ezeken a vizeken 3 sziget mellett vannak megülőhelyeink, és számos Röpi. mekkora az át, hogy várja a látogatókra. Kérem. Gyuri, kérem. Köszönöm. Ügyes, okos. Gyuri, be. Most szeretném megnézni, mi történt a
Röpi. Kérem. Gyuri, kérem. Kérem. Gyuri, kérem. Kérem, köszönöm. Okos. Be. A Cloudline Trek szervezet 96-ban úgy döntött, hogy új hajóroncsal kedveskedik a búvároknak. Vásároltak tehát egy kimustrált szovjet fregattot, amely történetesen Kubában volt. Ja, köszönjük. Ügyes voltál, Gyuri. Ügyes